this is something interesting how our minds work. Itt van valami érdekes, ahogy az agy működik. Sorry. So this is an understanding how our minds work. In order to walk, drive a car, or have a problem, ahhoz, hogy tudjál sétálni, vagy kocsit vezetni, vagy hogy legyen egy problémád, it has a system within itself. Van egy rendszer az agyadban. Memories. Ezek az emlékek. Feelings. Érzések. Sensations and words. Érzetek. Right. So there's this concept called psychological reversal. Van egy elmélet, amit úgy hívnak, hogy pszichés ellenállás. The saboteur within. Ez a szabotőr a testedben. And the dreaded ego. És az egód. All right. So let me explain how this mind works. Szeretném elmondani, hogy ez az agy az hogyan működik. Let's see. Do you know what a neti pot is? What? A neti pot? Neti pot. Well, the Indians from India would use this pot. Tehát ez valamilyen edény. Salt water. Sós víz. And then they would do like this. Ja, and és go out. felszívjuk az orrunkba. Okay. Ezt hívják nadipotnak. Oh. Az az edény maga. Okay. So he had sinus problems. Ha valakinek and I said, maybe try a neti pot. Valakinek valamilyen szív problémája volt, és azt mondtam neki, hogy próbálja ki ezt a dolgot. He thought for a second and goes, no. Hagyjál békén hülyeséget. He never even heard of a neti pot. Ő még soha nem hallott erről. But his reaction was, no. De like ez volt a reakció. Why did he have such a reaction? Miért? It's interesting. Our mind will Google something in here. Mert az agyon keres valamit create an association. Hogy valamilyen asszociációt teremtsen. And will make a decision. És akkor tud döntést hozni. Now what he did inside of his mind. És neki meg az történt. He had a memory when somebody pushed him in the swimming pool and the water got in his sinuses and it burned. Volt neki egy olyan emléke, hogy valakit bedobtak a vízbe, és a víz befolyt az arcüregekbe, és valami történt vele. Had nothing to do with a neti pot. De ennek semmi köze nem volt a nadipothoz. So this is what we do in our minds. Ez történik az agyunkban. We have experiences. Tapasztalataink vannak. Such as an experience that my mother doesn't love me. Például az, hogy az anyám nem szeret. Or my father. Vagy az apám. So the child or the adult person will go back to a memory. A gyermek vagy a felnőtt az visszamegy valamilyen emlékhez. And this memory is what I would call an imprinted ezt imprint memóriának. Imprint vagy beégetett tapasztalatnak fogjuk nevezni. So it's called a primary imprint. Ezek az elsődleges tapasztalataink, elsődleges imprint. It could be rejection memory. Ilyen például, hogy visszautasítottak. The guy had a sinus memory. Ennek az embernek volt egy ilyen arcüreg emléke. The principle of primary choice. Az elmélete, az alapelv. So what will happen is you'll make a decision based on imprinted experience. Az elmélet, hogy a döntéseidet az elsődleges imprint tapasztalataid alapján hozod meg. So anytime bármikor we talk about sinuses or neti pots, his mind goes right back here. Akár nadipotról, akár arcüreggyulladásról, bármiről beszélünk, visszamegyünk a legelső ilyen tapasztalatunkhoz. Primary imprinted experience. Elsődleges imprint tapasztalatok. And from this moment on, we'll operate as if it was absolutely true and all decisions are based on one experience. Minden döntésünket azon az alapon hozzuk meg, hogy mik vannak abban a memóriában, és azt hisszük, hogy ezek abszolút igazságok.
Now, this primary experience could be of any experience. De ez az elsődleges tapasztalat, ez bármilyen And you tapasztalat build lehet, your whole life on top of this experience. és lehet, hogy az egész életedet erre alapozod. This decision will be made over and over again to build an alignment with this memory or experience. Minden döntésed újra, meg újra, meg újra azon az elsődleges imprint tapasztalaton alapszik. The young girl who always felt abandoned and alone Egy fiatal lány, aki mindig azt érezte, hogy őt elhanyagolják és nem szeretik, 44 years old, 4 éves korában, every relationship aki 4 éves korában ezt ér, is based on this. minden felnőtt kapcsolatában erre emlékszik vissza. And then she starts building other memories to support this. És elkezd további emlékeket hozzá kapcsolni az alapemlékhez. This is who I am. Ez vagyok én. It's always true. Mindig igaz. And you know why? És tudod miért? She makes it true with this major emotional imprint. Mert ez az elsődleges érzelmi tapasztalata, és ezzel azonosul. The young man who has a new stepfather at 7 years old. Egy fiatal ember, akinek egy új mostoha apja lett 7 éves korában. Stepfather didn't like him at all. A mostoha apja egyáltalán nem szerette. He was jealous of this little boy. Féltékeny volt erre a kis fiúra. He picked on him and made fun of him. Állandóan gúnyolta. He would even sabotage this little boy's behavior over and over again. És mindig szabotálta a viselkedését. Kept telling him, you'll never amount to anything, you're a loser. Mindig olyanokat mondott neki, hogy te egyáltalán nem számítasz, te egy loser vagy. Memory after memory after memory. Egymás után jöttek ezek az emlékek. It's the weirdest thing, he said. I'm making straight A's in high school. És a legrosszabb az, hogy a középiskolában, And then 6 weeks or a month before I'm supposed to graduate, I start drinking and screw it all up. az érettségi előtt néhány héttel vagy egy hónappal elkezdtem inni, I feel like a loser. mert azt éreztem, hogy loser vagyok. Still staying in alignment with these memories with the Mert stepfather. még mindig azzal az elsődleges élménnyel azonosul. So then he gets his high school equivalent test or whatever, GED they call it. És bármilyen teszt vagy vizsga, He goes to college, elment ugye working to be an attorney, straight A's all the way through. na, most elvesz. Attorney, lawyer, Attorney, yes. making straight A's all the way through college. Ügyvéd akart lenni. Igen. And right before the bar ja, igen, exam, tehát ugyanez megismétlődött vele később. right before Ügyvéd the akart lenni, és közvetlenül a végzés előtt. right before the bar exam, guess what he starts doing again? Mit gondolsz, mi történt vele? Drinking. Elkezdett inni. I'm a failure. Én egy kudarc vagyok. Because see, inside of us, Mert belül the emotional intensity to these memories, az érzelmi intenzitása ezeknek az what we emlékeknek, don't want, amiket nem akarunk, what hurts us, ami fáj, and we hold it inside, és amit belül tartunk, we'll keep repeating over and over and arra over kényszeríti, hogy mindig ugyanazt ismételjük. again. Mindig. This is how our brains work. Így működik az agyunk. He really wasn't a failure, though. Mert valójában ő nem volt egy He kudarc, successfully screwed it up each time. mert valójában mindig saját magát szisztematikusan tönkretette. He took the story from his stepfather, Mert mindig előkerült a mostoha apjával való történet. still making him happy. És ez a történet még mindig boldoggá I tette. am my stepfather's loser Mert én vagyok a mostoha apámnak a lúzere. because he's staying in Ott maradt. alignment with what he holds. Tehát úgy maradt, mert azzal azonosult. Does this make sense to you? Értitek-e? That's why we go to bad memories.
Ez az, amiért mindig visszamegyünk a rossz emlékekhez. And then when you change it, És ha azokat and you megváltoztatjuk, put fishing poles in everybody's hands, és ha mindenkinek egy pecabot kerül a and you change kezébe, it to the opposite, és pont az ellenkezőjére változtatjuk a becomes your- rosszat, it becomes your greatest learning experience. ez lesz a legnagyobb tanulási tapasztalatod az There is életedben. no saboteur within, Nincs belül belső szabotőr, but there are memories that have emotions that keeps you where you're supposed to be. hanem olyan belső emlékek vannak, amik állandóan arra kényszerítenek, hogy ugyanazt csinálj. So when you change these memories, Ha azokat megváltoztatod, each one, mindegyiket, mindegyiket, until you can't find them anymore, megkeresed az összeset, és már nem találsz your többet, essence change. az egész lényed megváltozik. This is how it works. Ez így működik. Your greatest healing tool is the list of things you don't want. A legnagyobb gyógyító eszközöd az a lista, amiben azok vannak, amiket nem akarsz. And change each one of them. És egyenként megváltoztatod őket. Yes? Igen? Yes. Good. So, what we do in Faster EFT is we take the worst memory and turn it into the best memory. You rewrite it. A Faster EFT-ben azt csináljuk, hogy megkeressük a legrosszabb emlékünket, és átalakítjuk a legjobb We emlékünket. call it flipping the memory. Átalakítjuk, átváltoztatjuk. Some will call it re-imprinting. Rewrite the memory, re-imprint. Bizony, vannak, akik úgy hívják, hogy reimprinting. And it's been going on for a long time. Re-imprinting has. Reimprinting. All right, very good.